Csak a kőoszlopok maradtak meg. Minden más szétvertek. A szobrokat ledöntötték, a zsindelyeket felgyújtották, a hidakat lerombolták. A túlpartról gyereksírás hallatszik. Itt szénné égett hősökre taposnak. A kőoszlopok semmit mondóan nyúlnak az ég felé, majd madarak fészkelnek a tetejére. Addigra benövi a borostyán, ahogyan az arcodat, amellyel már napok óta nem mosolyogsz, csak nézed az oszlopokat, amelyek még megmaradtak, mert te úgy akartad, hogy az oszlopokra vigyázzanak. Minden mást nyugodtan pusztíthatnak, de az oszlopok könyörögtél, hogy úgy maradjanak, ahogy megismerted őket, amikor még nem láttál feljebb csak apád homlokáig, amely csillogott, mint egy második nap, számodra az egyetlen. És most már hiába látsz a fellegekig, az oszlopok még mindig biztos pontok, amelyek segítenek behatárolni azt, meddig emelheted a pillantásodat, amikor éppen elkalandoznak a gondolataid. Pedig csak rám kellene nézned. Én fél fejjel vagyok magasabb nálad, de te inkább az oszlopokra bámulsz és vársz, ahogyan én is, talán ugyanarra. Neće znat oni što crne oče tvoji su voljeli, da su zvijezde nebeske u njima se ogledale i u alkama irisa aškom leperovi zaneseni posmatraču su igrali. I opet tvoje ništa nije bilo. Neće znat lađari što po skalinama riči tvoje obraze su molovali, ni oni gordi, jagerski svirači mijoljskoga lita, da si se ti i svi knjiga slovima naranila. Nijedno svoje nisi imala. I neće znat da si bila zajedno s njima pustinja jedna neplodna, koju su navodnile vode sa mora jednoga. Neće znat oni vinski dani ni grozdovi sazriti, da si se ti među lomačama grožđa od nabubriti spona, upleta i šljoka od njih sakrivala, a imala si i dosta. U pojasevima pogače i kitnjastim rubovima nanizani nediljni misa. Neće znat ni one što su ti bilom zvale, da je duša bila tek na kraju puta trnovita, a trnje se ne sklanja s vridnim jezikom, nek s postom i molitvom. A ti divanila si dosta. Neće znat ni godine što su vidle svitlo da ti iz ditinjeg srca sja, da ni sama ne znaš ispod koje od nefsanskih tmina tinta se cidila. I neće znat da si pognite glave mutnog pogleda gledala svoje bilo tilo kako niče iz uma njihovoga, okupano svitlošću, ko nebo betlehemske noći, baljaskala se krljušt svitlo plave nebeske tvoje boje. I neće znat da si napregnila svoje ruke i vidla protok oni sitni tvari i stanica što jesu život, crvene vode i brazde na svojim rukama i tetivama koje si sad osjećala. Zamrsite slike davnog života nikakvog, koje raneći se ostacima prošlog ti na koncu rođenja počinjale su bubnjat. I neće znat da se ispod privide zemljane kože gorila od napetosti, koja se ko snaga šuma rastova pod njom skupljala. Neće znat oni što su zbog tvoje riči otarcima znakove trisali sa sebe, da si ti puni jedara na obalu drugojačiju veslala. I neće znat umorite skitnice proličnog opočivanja, da si se ti i svi knjiga slovima naranila, nijedno svoje nisi imala.
Túl az esztétikán minden többes szám elveszik. Az üres helyekre az egy lép. Így van ez, amikor céltalanul sétálok, vagy az ágyban fekszem valaki mellett, mint egy darab nyers hús. Szükségtelenül dolgozik az agy. Hogy miért jön el minden folyamat végén az érdektelenség, ezt kéne megfejteni. Amikor az izgalom a csúcspontról hirtelen a negatív tartományba billen. Mint feszülő húrálpattanása után a szakadt csend. Az emlékezés ilyenkor nem több, mint a jövő használati utasítása. Szükséges információk a túléléshez. Ma kék ruha van rajtad, holnap fekete, holnap után pedig valami harmadik színű lesz. Egyikről se jut eszembe semmi, látod. Mert te nem te vagy, és én sem vagyok én. Ez a fény nem az, amely arcodat elviselhetetlenné tette a minap. El kellett takarnod a szemem. Sokkal kevesebb, aki nem tud elvonatkoztatni. Aki soha nem absztrahál. Erőszakosan keres valami ősit, mintha készszegeznének a torkának. Mintha kényszerítenék, hogy mindennapi kenyere legyen az önazonosítás. Ezért beszélek most rólad, aki nem létezel, átvitt értelemben, közvetve. Mintha tényleg idegen lennél, és közben nem képzelek magam elé egyetlen arcot sem. Az anyagi világ kiveti magából, és megbünteti azt, aki rákérdez. Sokkal kevesebb, aki nem tud csak égni, mint a tömjén. Színes üvegtábláktól szűrt napfényben semmivé lenni. Folytatódni, következni, egyik egyszerű mozdulat után a másikat tenni. És nem visszakérdezni. Nem feleselni örökké és hiába valóan. Látod, végső soron az erőszak köreibe vezetsz. Túl az esztétikán csak eszközök maradnak. Beszélsz erkölcsről, szenvedélyről üres szemekkel, és közben lényegtelenné válik, pontosan melyik rád gondolok. Neked ez kell. Számolni az évszakokat, figyelni a színeket. Meghasadtál, mint a fa, melybe villám csapott. Végül begyógyul sértett önérzeted, és megnyugszik árnyalakod. Mikor az egy belét harap, derengő arcára nevetsz. Hálás örömöt érzel, kitörésed mégis visszafogott. Csak otthon mered megnézni, türelmesen, hosszasan figyelni a nyomot, amit ajándékul adott. Mesto kmitalo ľudskými chôdzami a čerstvá jar prebúdzala všetko, čo doposiaľ spalo. Na trhu vedľa Srbského národného divadla sa miešala aróma čerstvo upečených gaštanov s omamnou vôňou lipy. Všade bolo počuť trúbenie sirén a škrípanie gúm. Využili sme tento jarný mestský rozruch a utiahli sme sa do najbližšieho parku, kde väčšinou býva ticho a pokojne. Vtedy som nevedno odkiaľ nazbierala odvahu a začala som pred ním konečne lamentovať. Nedovolím si, aby so mnou celý život manipuloval a ovládal moje už nevládne telo. Včera mi predstav si povedal, že za takým chlapom ako je on, každá žena dychtí a že mi len závidieť môžu ženy na okolí. Tie ženy samozrejme nevedia, aká zberba je on v skutočnosti. Nikdy mi neodpustí tú zbabelosť z minulosti. Vieš, to dieťa. Zasmrkala som a so slzami v očiach som pokračovala. Ty si mojím ďalším hriechom, sladkým, neodolateľným hriechom a nechcem od teba prísť za žiadnu cenu. Keď sa to Tibor dozvie, tak... Nenechal mi dopovedať, priložil svoj prst na moje ústa, nežne ma objal a zdôveril sa mi. Si mojou výhrou, mojim medailónom, moje víťazstvo, moje všetko. Toto vyznanie ma sprevádzalo po cestách i necestách, aj keď som v tom okamihu nechápala, prečo to urobil až teraz, tak neskoro. Hlavné však je, že ma neodsudzoval. Bol mojím azylom, odkedy som v Tiborovi spoznala zákerného diabla. Dokedy ešte to bude trvať? Dokedy, Marek? Kedysi som vyhrávala, mala som celý svet vo svojich rukách a teraz? Prečo sa to takto muselo skončiť? Moje rétorické otázky pohltilo Marekovo, neviem. Prebrala som sa zo sna, 2:30. Zrazu som sa ocitla medzi snom a skutočnosťou. Vstala som a zapla svetlo.
Tibor spal. Rýchlo som zhasla, aby som ho nezobudila. A keď som sa znovu ponárala do hlbokého spánku, stalo sa to, čoho som sa už dlho obávala a neodvážila sa nahlas vysloviť. Zrazu som zacítila ostrie noža na svojom krku. Nestačila som ani kričať, už bolo neskoro. Mojím medailónom, mojím víťazstvom, si mojím medailónom, mojím víťazstvom, mojím medailónom, víťazstvom, si medailónom. Húčalo mi v hlave. Vtedy som pocítila nežné dotyky na ramenách, prebudzali ma silné mužské ruky. Keď sa mi obraz konečne vyostril, videla som Mareka v kaluži krvi. Bože, Marek! Zvrieskla som v zúfalstve. Už je dobre, Sofia, skús sa upokojiť. Spala si, tak som ťa nechcel budiť a šiel som pripraviť raňajky, keď som začul tvoje bolestné stonanie a nenápadné kroky vo vedlejšej izbe. Asi sa mi to len zdalo. Ľahké to nebolo. Pred chvíľou som sa predsa naisto prebudila a vedľa mňa ležal Tibor na našej manželskej posteli. Čo tu robí Marek a kde to sme? Že by Tibor siahol na môj život? Bola som zmetená, ale v istej chvíli aj presvedčená, že toto nebol len sen. Najviše píšem prózu, poezija mi je nekako predstavljala uvek veliki izazov, ne znam zašto, ali napisala sam par nekoliko tekstova pesama za modernu muziku, popularnu muziku. Doduše bile su i nagrađene, tako da ne znači da neću nastaviti s tim. Pisac treba jako puno da čita i drugu neku književnost, da upoznaje i druge pisce, neki drugi stil, jer, na primjer, i mene to najviše inspiriše. Kad pišemo, ne znam, pjesme, onda drugačiji je doživljaj kad ja, ne znam, napišem tu, ne znam, pjesmu i ona za mene predstavlja skroz nešto drugačije, ali ostavljam upravo taj veliki, znači, prostor čitaocima i donekle da slušaocima koji nas slušaju, da oni, znači, to naše djelo dožive na totalno jedan drugačiji način. Ja kad pišem, ja ne mislim uopšte na publiku ili ko će da pročita ili da li će iko uopšte čitati to što ja napišem. Za mene pisanje predstavlja nešto što stvarno ne mogu da nikako da okarakterišem kao neku društvenu koristan rad, nego samo sa mojeg aspekta mogu da govorim o mojim stvaranjama. Na primjer, mogu na jednu pesmu da gledam kao na neku terapiju s kim ja lečim svoju dušu. Ja mislim da poezija je jako ambivalentna stvar, pošto ipak je neka vrsta terapije i pišemo samo za sebe, to je nešto jako intimno, ali ipak šta vredi to sve što ostvarimo ako ne pokažemo ljudima. I zato mislim ova ambivalencija i meni teška pitanja jedno i ne mogu ni ja nikad da nađem odgovor. Ja sam u ranim vremenima još stavio moje pesme na internetu i tamo sam skroz puno dobio i Hvala i hvala. I najvećim brojem slučajevima sam dobio negativne kritike. To su još bile najranije, to na početku. I to mi bilo jako ugodno, pošto sam ipak to primetio da pazi na mene, da je interesantno ono što ja napišem. Da primećuju i to što nije dobro, prosto da. Pa da, kritike su važne da znaš da te čitaju i da su te primetili, ali na kraju ipak ja se trudim da ni pozitivna ni negativna kritika ne utiče na mene. Jer kad počinjem da razmišljam... Zatvore. Pa mora, jer počinješ da razmišljaš o tome da
ovo neću da napišem jer možda nekome neće da se sviđa. Za mene to već nije umetnost. Ja sam jedna od začetnica tog nekog novog pisma, ženskog pisma Hrvatica u Vojvodini. Evo što pišem na ikavici, studirala sam kineziologiju, odsek medicine, pa sam ja nekako vješto jako spojila medicinske termine sa tom ikavicom i to jako dobro zvuči. I baš evo ta prva pisma na ikavici je naišla na dosta negativne komentare od nekih ljudi. To je važno da ipak je to neka vrsta poezije isto da stvaramo jezik, novi jezik. Da. Sa čime mi koristimo. Ja sam baš to htio da kažem da to može da bude interesantan da tradiciju, tradicionalni jezik, zamješiš sa terminologijom, to može da daje neku novi ukus. Godine koliko ja već pišem na taj način, ljudi kad uzmu, ne znam, tekst i kad vide, znači to je Anita. Ja sam probao jednu pesmu da napisao sam nekoliko srpskih reči. Znači ja sam probao neki novi jezik da je izmislim i to je interesantan pokušaj bi bio za mene, ali bolje pogledam onda ko će to da razume. Znači pišete samo na mađarskom? Da. Znači to će u Vojvodini razumeti, znaju srpski, a u Mađarskoj to neće ništa da znači. Gubi se na kvalitetu, svaki prevod oduzima taj kvalitet original. Otprilike može se prevoditi, ali ipak ambijent, ritam jezika, karakteristike, nijansi su stvari i to se ne može prevoditi.